Ne félj, mesélj! Ez volt a címe annak a találkozónak, amelyet a Bencs villában rendeztek. Az esten a közönség Vég Kulcsár Ildikóval, a Nőklapja szerkesztőjével találkozhatott, aki mesélt a folyóiratról, a derű fontosságáról és arról is, hogy számára civilekről írni igazi varázslat. Beszélhetnénk arról is rengeteget, hogy mennyire volt rögös az út addig, amíg ön újságíró lett, vagy mennyire nem volt rögös, de én azt hiszem, hogy a legjobb, hogyha belevágunk a közepébe, és az egyik legsikeresebb sorozat, ami 25 éve megy már a Nőklapjában, ez a Mi fáj, gyere meséből a Ne félj, mesélj. Hogyan született ez a sorozat, amit annyira szeretnek az olvasók? Én 90-ben lettem újságíró, nem tudom, akkor ki lehet számolni, hogy hány éve. Az út nem volt rögös, csak kacskaringos. Hogy született a Ne félj, mesélj, vagyis a Mi fáj, gyere, mesélj, aztán Ne félj, mesélj. Hát jöttek olvasói levelek. Én becsöppentem az utcáról, ezt mindig mondom a tanítványaimnak, hogy esküszöm, így történt, sok tanúja van. Fölvettek az utcáról, gyeses kismamaként kezdtem írni a Nőklapjának, és ezt csak behívtak. És bementem remegő lábakkal, ott voltak olyan nagyságok, mint Földes Anna, Sefer Erzsi, Sztipiáde Szerzsi, osontam a fal mellett, és aztán elkezdtem írni a mániáimat. És valami miatt ez az ötgyerekes, kicsit szédült, kicsit sok, túl sok humorral megáldott nőszemély, szerint személyem talán kezdett hatni. És jöttek a levelek, és jöttek a levelek, és jöttek a levelek, aminél fantasztikusabb ajándék azért nincs egy újságíró életében, mert hát érzi a visszacsatolást. No és akkor én mindig válaszolgattam, és akkor egy csomónak nem tudtam válaszolni, és akkor idegbeteg voltam, és akkor kínos, és szégyellem magam. És akkor jött az isteni szikra, mondta a főszerkesztő, hogy van-e valami ötlet, és akkor így puty, hát mi lenne, ha alapban válaszolnék. Ilyen egyszerű volt, és azóta válaszolok alapban, és jönnek a levelek, és jönnek az e-mailek, és nagyon hálás vagyok érte az olvasóknak, mert olvasók nélkül én nem lennék érdekes. Én annyi témát kapok emberektől, hogyha bezárnának egy spájzba fél évig, élő igaz történeteket tudnék írni, mert a civil embereknél érdekesebb, különlegesebb e világon nincs, legalábbis számomra. Számon tartja, számolja, hogy hány levél érkezett már eddig? Á, úristen! Hát az a napi 7, 8, 10, 12 az úgy átlagosnak mondható. Tessék beszorozni egy héttel, egy hónappal, egy évvel, nem kell, persze nem kell szorozni. Megtisztelő, nagy dolog, és ha még az ember nem bolondult bele, hanem még örül is neki, akkor ez egy kerek történet, nem? És mennyire élnek utána ezek a történetek, esetleg követi ezeknek az olvasóknak a sorsát? Kap még később is, esetleg évek múlva is visszajelzéseket tőlük? Most is van egy, ami miatt ebben a percben támad lelkismeret furdalásom, aki régi alanyom, és írt, és még nem válaszoltam. Ami nagyon megrázó, azt követem. A normál, van normál történet, nincs. Az enyém nem normális, se senki, mindenki egyedi és megismételhetetlen. Akik keresnek, akkor azok megtartanak. Olyan is van, hogy riportalanyból szoros barátnő lett. Olyan is van, hogy megölel a Váci utca közepén, hogy Ildi, és akkor persze nem tudja Ildi, hogy kivel beszél, mert Ildi annyi idegennel találkozik. De amikor állj, a történetre rögtön kapcsolok. Arcra nem, ez olyan furcsa, de ha azt mondja, hogy én vagyok az, akinek pszichopata volt a férje, akkor gyere, te vagy az. Szóval fantasztikusan érdekes a világ, és én azt szoktam mondani, hogy én nem pénzgyűjtök, ahhoz nincs tehetségem, nem bélyeget, ahhoz nem vagyok elég precíz, sok mindent nem gyűjtök, amit szokás, de embereket gyűjtök, sorsokat, és ebbe belefér a Jaipuri Maharadja világ harmad, nem nyolcadik leggazdagabb asszonya, belefér az majdnem analfabéta néni a bécsi út sarkáról, aki hajléktalan, és belefér a dán királynő, és belefér sok-sok ember. Én őket gyűjtöm, és nagyon büszke vagyok a gyűjteményemre. És a könyvírás az hogyan fér bele az ön életébe? Hát sehogy, és mégis, hát hogyan. Ez olyan, mint amikor mondtam a tanítványaimnak, hogy az, aki megmeri kérdezni egy nőtől, ma Magyarországon, hogy tudod összeegyeztetni a munkát,
és a családodat, azt le kell lőni, ilyet nem lehet kérdezni, mert nem tudjuk, hogy hogy egyeztetjük össze. Szerintem te se tudod, én se tudom, és a nézők se tudják. Valahogy megoldjuk. Megoldjuk az iskolát, a háztartást, a munkánkat, a hivatásunkat, a karácsonyt, a mindent. Kicsit beledöglünk időnként, de közben még boldog is lehet a dolog. Tehát, hogy hogy fér bele, nem tudom. Úgy fér bele, hogy Janikovszki Éva, aki nekem a pót anyukám volt, ezt merem mondani, és ő ott odafönt bólint, ebbe biztos vagyok, ordított velem, hogy édes gyerekem, jó dolog a jó cikk, de kevés. Tessék könyvet is csinálni. És az Éva nem volt egy gügyögő angyalka, neki akarata volt, és ha valamit eldöntött, hogy úgy legyen, az úgy is lett. És az Éva képes volt felhívni esténként, és ha meghallotta, hogy nem dolgoztam a könyvemen, akkor ordított velem egy picikét, majd leültem és dolgoztam a könyvemen. Aztán ráéreztem az ízére. És most milyen könyv ízére érez rá éppen, mind dolgozik? Szóval most van az, hogy a leadási határidőm december vége, mert készítek egy könyvet, ami jövő év kimondottan anyák napjára fog megjelenni. A címe, idegenes címe, ezt elmerem már mondani, mert kétharmad része készen van, Szeretnélek, pont jaj. És az alcíme, anyák, nagyik és egyéb szent őrültek. Többet nem mondok.